Családias hangulat, kislétszámú osztályok, odaadó pedagógusok, ezek jellemzik a kisközségek iskoláit. A gyermekek ugyanolyan oktatásban részesülnek, csak talán több idő és figyelem jut rájuk. Ezt hangsúlyozta a Hőgyészi Hegyhát általános iskola és gimnázium intézmény vezetője, Bán Tamás. Egy település, főleg egy ekkora méretű település életében, mint Hőgyész, szerintem nagyon fontos, hogy saját iskolával rendelkezzen. Ez egy elég összetett dolog szerintem a szülők, illetve a gyerekek részéről. Érdemes ezt megvizsgálni, illetve maga a település életében milyen szerepet tölt be az iskola. Én azt gondolom, hogy elsősorban a gyerekeknek, illetve a szülőknek nagyon fontos az, hogy helyben tud járni a gyermek iskolában. Tehát nincs buszhoz kötve, utazáshoz kötve, ez valamilyen szinten egy biztonság is, ami ugye azért a mai világban nagyon fontos. A másik, ami én szerintem egy kisiskolának egy nagyon fontos létjogosultsága, hogy ez egy tulajdonképpen egy ilyen családias környezet, tehát itt azért mindenki valaki. Én azt gondolom, hogy egy ilyen több ezer fős városi iskolában azért ott elsiklanak a tehetségek, illetve a problémás gyerekek fölött is. Itt mindenkire jut azért idő. Kisebb létszámú osztályokkal működünk, jelen pillanatban 180 gyerek jár ebbe az iskolába, tehát kiváló pedagógusaink vannak, akik a tehetséggondozást előtérbe helyezik, illetve azokon a tanulókon, akiknek szükségük van segítségekre, akár korrepetálásokra, vagy egyéb tanulmányi segítségre, azt akkor itt meg tudják kapni. A jól megszokott iskola kezdés az a 8 óra. A Hőgyészi intézmény csengetési rendje egy kicsit eltér az általánostól, de ennek nyomós oka van. Elsősorban a közlekedés miatt van ez egy picit furcsább csengetési rend, itt 7 óra 50-kor kezdődik a tanítás most már. Illetve egy nagyon fontos dolog, hogy az iskola ez egy nagy intézményen belül egy székhelyi intézmény, de vannak kollégák, akik áttanítanak, és a többi két tagintézménynek a csengetési rendjét is ehhez kellett alkalmaznunk, vagy alkalmazkodnunk, hiszen így tudjuk az órákat megoldani. Tehát vannak olyan tantárgyak, amit a Gyönki gimnáziumból lévő tanárok oldanak meg, például kémiát, biológiát, fizikát, tehát az órarendnek ez miatt így kell működnie, illetve hát a szülőknek egy könnyebbség ez, hogy a bejáró tanulóknak az utazását így tudjuk megoldani. A érkezésnél is várja őket felügyelő tanára a buszpályaudvaron, illetve a kísérésnél is segítenek nekik hazajutásban. Rengeteg programot szerveznek a kollégák. Ugye a Hőgyész iskola az egy nemzetiségi, német nemzetiségi iskola is. Itt rengeteg segítséget kapunk a helyi nemzetiségi önkormányzattól, települési önkormányzattól, de ugyanezt elmondhatom az egyéb iskolai programokra, rendezvényekre, tehát a szokásos rendezvényeken túl is én azt gondolom, hogy igen gazdag kínálattal szolgál a Hőgyészi általános iskola. Regőjben az ott élők abban a szerencsés helyzetben vannak, hogy gyermekeiknek az általános iskola alsó tagozatának elvégzéséhez nem kell elhagyni a falut, sőt külön órákra is járhatnak. Az ottani intézmény a Tamási Vürc Ádám általános iskola telephelyeként működik, mondta el Gasparics László igazgató. Viszonylag alacsony a tanuló létszám, és 1-4-es összevonttal működik az iskola, ami azt jelenti, hogy vannak órák, ahol az összes tanuló egy osztályban van, és úgy sajátítják el szakaszonként a tananyagot. Rutinos pedagógusok oktatják a gyerekeket, akik erre is felkészültek, és elmondom, hogy diplomás pályámat én is összevont osztályok tanításával kezdtem. Nagyon nagy öröm volt számomra, és még máig szívesen emlékszem vissza erre az időre. Közösségformálásban van plusz, hogy alkalmazkodniuk kell egymáshoz, a picinek a nagyobb negyedikeshez, és kölcsönösen visszafelé. Én úgy gondolom, hogy itt a gyerekek törőképességén sokat javít. Tehát én egy kényszerű jónak tartom, hisz ezt a tanuló létszámoknak a csökkenése váltotta ki ezt a helyzetet országosan. Ahol kevés a tanuló és nem éri el az induló osztály létszámot, ott folyamodnak ehhez a fenntartók. Jelenleg 22 diákunk van, és ahogy említettem, itt az 1-4 között oszlik meg ez a tanuló létszám. Bátran kijelenthető, hogy a pedagógusok jobban oda tudnak figyelni a gyerekekre, hiszen jóval kisebb az osztályuk létszáma, így nagyobb gondot fordíthatnak az erkölcsi nevelésre és a közösségépítésre.